Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Rövid videót csinálok arról, hogyan kell értelmeznetek a csúszkákat, illetve a kalkulátort a FlipMe oldalán. Ez azt mutatja, hogy a második szakaszban járunk, ebből még 6,5 millió elérhető, 6,5 millió dollárnyi elérhető tulajdonjogot lehet vásárolni. Szóval, ha följöttél a FlipMe oldalára, legörgetsz majdnem az aljára, megtalálod a kalkulátort, ahol is nagyjából előre lehet jósolni, hogy milyen számok mellett milyen bevételre számíthat. Válaszd ki azt a csomagot, amit te szeretnél megvásárolni. Ezekkel a csúszkákkal csak azt tudod beállítani, hogy ha az adott napon ennyien vásárolnak. Tehát kriptó és fiat váltások, ugye a kriptó az azt jelenti, hogy USDT, Bitcoin, ULX, Ethereum, bármilyen kriptovalutát fiatra váltanak, a fiat pedig ugye azt jelenti, hogy forint, dollár, euró és így tovább. Tehát hány váltás történik naponta. Most ez a csúszka azt mutatja, hogy ha 100 000 váltás történik egy nap, akkor nézzük meg majd, hogy mennyi bevételünk van. A havi előfizetések azt jelentik, mivel ugye ezek a kártyák előfizetéshez lesznek kötve, a legkisebb az ingyenes lesz, de aki jobb feltételeket szeretne, annak elő kell fizetni a kártyára, hogyha az adott napon 25 000 előfizetési megújítás történik, akkor érvényes ez a szám. Nézzük meg, hogy az online tranzakciók mit jelentenek. Azok azt jelentik, hogy ha online a bankkártyáddal, vagy a telefonodon az applikációval te online vásárolsz valamit, és ez naponta 1 millió online vásárlás történik az egész világon, akkor érvényes ez a szám. Nézzük meg, hogyha kártyás vásárlások naponta 25 000 történik, tehát ez azt jelenti, hogyha te bemész a Tesco-ba és a FlipMe bankkártyáddal fizetsz, mondjuk a kenyérért vagy egy kóláért az automatába bármi, az kártyás vásárlásnak számít. Hogyha ez egy nap alatt 25 000 ilyen vásárlás történik meg a világon, akkor a te csomagod ennyi pénzt tud naponta. Tehát ez a pénz nem garantált, mivel le van húzva az összes csúszka nullára, attól te még nem fogsz kapni minden nap 10,53 dollárt, ha veszel egy 1500 dolláros csomagot. Hiszen ezek a csúszkák akkor érvényesek, ha naponta 100 000 váltás történik, ha naponta 25 000 előfizetési megújulás történik, ha naponta 1 millió online tranzakció történik, és ha naponta 25 000 kártyás vásárlás történik, abban az esetben a te aktuális napi kifizetésed 10 dollár, hogyha 1500-as csomagot vásároltál. Természetesen nem lesz két egyforma nap, lehet, hogy a következő nap kevesebb lesz, lehet, hogy a következő nap több lesz. A lényeg az, hogy ezek csak megmutatják, hogy ha ennyi történik egy nap alatt, akkor neked a következő napon ennyi fog megérkezni a webirodádba. Idő a tőke megtérüléséhez 19 nap. Ez sem szabad félreérteni. Tehát, hogyha minden nap ezek a számok lesznek érvényesek, amiket te most beállítottál a csúszkákkal, ha ez 19 napon keresztül minden nap ezek a számok érvényesek, na abban az esetben neked 19 nap alatt megtérül ez a befektetésed, és 95 nap alatt a maximális kifizetést eléred. Tehát, hogyha 95 napon keresztül minden nap ezek a számok lesznek érvényesek, abban az esetben 95 nap alatt te 7500 dolláros maximumot eléred az 1500 dolláros csomagoddal. Jó? Hogyha az egyik nap kevesebb, a másik nap több, akkor már mindjárt borulnak ezek a számok. Jó? Ez csak egy támpont. Tehát minél kevesebb ilyen tranzakció történik, nyilván annál tovább tart, míg eléred a maximumot, vagy míg a befektetett tőkédnél vagy. Minél nagyobbak ezek a számok, tehát egy nap minél többen használják a kártyájukat, vagy az applikációkon keresztül ezt a szolgáltatást, annál rövidebb idő alatt térül meg a te beruházásod, annál rövidebb idő alatt térül meg a te maximális kifizetésed. Hogyha elérte a maximumot a te kifizetésed, akkor a alaptőke újra
befizetésével tudod újraindítani ezt az egész folyamatot, de akkor már ugye te már pluszban vagy, te már haszonnal rendelkezel, az 1500-as csomag esetében ötszörözik, tehát 5 1500 az 7500, és te a 7500-ból egy 1500-at újra visszaraksz, és akkor újra elkezd ketyegni az idő, ugye nyilván attól függően, hogy egy nap hány tranzakció történik, újra el fogja érni a 7500 dollárt, és te ott majd újra visszafizeted azt az 1500-öt, hogy újra részesedjél ebből a körforgásból. Tehát amit itt a csúszkák mondanak neked, azok nem készpénz. Hogyha lehúzza valaki a minimumra, és azt mondja nekem a Flipme indulását követő 10. napon, hogy ő még nem kapott 100 dollárt, ugye 10 a 100, hogy ő még nem kapott 100 dollárt, pedig minimálisra húzta a csúszkákat, akkor én azt fogom mondani, hogy ne azt nézd, hogy itt minimumon vannak a csúszkák, hanem azt, hogy naponta hány darab tranzakció, hány darab váltás, hány darab kártyás vásárlás történt meg, és azok alapján kapott te kifizetésedet. Az, hogy ez a kalkulátor nem tudod lehúzni nulláig, az nem jelenti azt, hogy ezeket a számokat garantálják naponta. Jó? Ennek a platformnak időre van szüksége, míg elkezdi használni megfelelő mennyiségű ember. Időre van szüksége, míg kiismerik, míg rájönnek az előnyeire, és napi szinten elkezdik használni. De lényeg a lényeg, hogyha te egyszer befezettél a te alaptőkédet, és ezek a számok elkezdenek nőni, akkor neked sokkal gyorsabban fognak kijönni a napi kifizetések. Hogyha bármi kérdésetek van, akkor jelentkezzetek, és segítek elmagyarázni, értelmezni. Köszönöm.